mentünk keresztül Wittenbergben, ahol a templomra Luther annak idején szögezte a téziseit, és át a hídon, amit mögöttünk aztán szétbombáztak az amerikaiak már reggel, és mi ketten, akik majd meg vagyunk és valljuk, hogy a diák éveinknek ezek voltak a legszebb évei. Na 56 is szép buli lehetett. Az szép volt. Úgy számoltatok, vagy? Hát én 18 éves voltam, tehát már felnőttnek számítva. A harcokban, ilyesmiben nem vettünk részt, de jártuk a várost. Úgyhogy a nyilvános akasztástól kezdve a már meggyalázott holttestekig, AVH-s holttestekig mi mindent láttuk a Köztársaság téren. Most akkor udvarolt a férjem, nem ez a másik. Ahogy szokták mondani, az első férjem, lehet, hogy már 10. Na, és ő a Molnár utcában lakott a Dunapartnál, és mi meg a Rákóczi térnél. És kijárási tilalom volt. 10-től 2-ig lehetett kimenni az utcára. Most, hogy 10-re odaérjen hozzám, mert együtt mentünk mindenhova, neki kapuajról kapuajra kellett szökkelni, hogy mert lőttek. Úgy lőttek, mint a 21. És mindig odaért. És akkor elmentünk kenyérért, sorba álltunk. Hát kajánk az nem volt, de a kenyeret tudtunk így szeretni. Akkor ki voltak téve az utcára. Ilyen papírvádák. Pár hónap. Ez 19 nap, nem, 21 nap volt, ugye? Ott voltunk a New York palotánál, amikor a újságírók dobálták le a piros nyakkendőjüket. Milyen a szabadság, kiabálták, ablakra álltak ki. Lefették a vörös csillagot, esett az utcára. Szondi utca sarkán fölhúztak egy fiatal srácot, mert barna cipője volt, és az AVH bár civilbe volt, de csak nekik volt ilyen cipőjük, úgyhogy fölhúzták, mint AVH-st. Ott voltunk, de ott, mikor már a lincselés kezdődött, akkor elmentünk. De aztán mutatták fotón. Üzletek előtt, hát ugye kirakatokban nem volt már semmi. És volt olyan kirakat, nem egy, hanem 10, meg 100, meg 1000, amiben egy cédula ki volt téve, hogy a kirakatban lévő áru a házmesternél van. A kirakatban lévő áru a, mit tudom én, a pincébe. Tehát, hogy nem kirabolták, nem kifosztották, hanem kiszedték. A betört kirakat, amit a légnyomás betört. Ott volt egy nagy doboz, abba pedig pénzt gyűjtöttek a hősi halottaknak, tehát akiknek a családja ott maradt egyedül, a gyerekei, a felesége, de meghaltak. És senki nem vette el a pénzt, hanem dobták bele. Papírpénz, 10-es, 20-as. És senkinek eszébe nem jutott, hogy kiteszi ezt zsebre. Érted? És soha ilyen ki nem derült, hogy valaki azt a pénzt magáénak szerezte volna. Nem tudom, tudod, de hol volt a Szabad Népszékház, ott a Blaha Lóza téren. Ez a nagy fehér épület. Igen. A Corvin mellett. Corvin mellett. És a híradó mozi, az ott a
Ahol kanyarodik a villamos New tovább. York palota mellett volt a Szembe. Híradó mozi. Ott kanyarodik a villamos. Aztán 57 nyarán volt a 10 éves érettségi találkozónk Sátrajóhelyben, amikor az egyik osztálytársunk mondja, hogy amikor én védtem a Szabadnép székházat, katonatiszt volt, akkor a másik osztálytársunk, te voltál, az te átok. Hát én a Híradó mozikból lőttem azt az épületet. Te voltál. Képzeld el. Az a Zsoli volt, aki a Szabadnép székháznál volt. Novák Gyuri. Novák Zsoli, az? Az egyik a Kerepesi temetőben van, a Szóró parcellában, a másik a Farkasréti temetőben van. Nem tudom, elég volt? Aha. Még van.